Váradi hajnalka, országotoknak szülötte vagyok. Életet élek ebben az országban. Beleszülettem a különös világba. Hazátlanul itt élem életem. Országotoknak nem vagyok gyermeke. Sorsom csapdájában bezártan élek. Próbáltam kitörni, de sosem engedtétek. Ha valaki fölemelt, volt más, ki elnyomott, mindig volt olyan, ki lelkembe taposott. Miért dobáltok megvető cinikus szavakkal? Miért folytogatjátok fuldokló torkomat? Miért tiporjátok sebzett lelkemet? Országotoknak nem vagyok gyermeke. Fejem szemlesítve kell lehajtanom, mert ide születtem, vagyok, aki vagyok. Mert nincs országom, nincsen hazám. Ez a büntetése meg életen át. Ordítani tudnék, annyira szorít a fájdalom. Mit tegyek, hogy végre elfogadjatok? Hisz évszázadok óta itt él nemzetem. Országotoknak nem vagyok gyermeke. Pedig el kéne fogadnotok, úgy, ahogy vagyok. Becsületben élek, rosszat nem akarok. Köztetek is vannak jós-rossz emberek, mégsem teszitek rájuk a szégyen bélyeket. Fáradt vagyok. Elfáradtam az évek során, nem bírja már testem a sok-sok nyomást. Nem bírok már küzdeni, harcolni veletek. Tőlem inkább némán lesújtó megvetésetek. Álmomban egy szép világban jártam. Békét s nyugalmat találtam. Országotoknak végre gyermeke lehettem. Nem sírtam többé, boldogan nevettem. Mennyire jó lenne egy ilyen csodás világ, hol én s nemzetem hazára talál. Eljönne majd még, valaha rajzanak, vagy még világ a világ. Ez örökké így marad.